A furmicskát azt úgy tudnám megfogalmazni, hogy ez egy életforma. Ebből kiszállni nem lehet, csak kihalni. Myslím, že furmička je veľmi dobrá skupina. Všetky generácie v skupine, lebo od maličky do dospelých sa učia a tancujú, teda sú veľmi šikovní a podľa mňa veľmi dobrá skupina je. 3, 2, 1, húzd egy sariszt! Máme z čoho vybrať, lebo náš súbor po tých 10 rokov mala alebo má 36 koreografií. Takže z týchto koreografií nám Attila Ónodi urobil jeden program. Keď 1. februára 2006 založili Furmičku, spolok ľudového tanca, nikto netušil, že o dekádu neskôr bude najsilnejšou baštou čemerskej slovenskej identity. Čemer sa nachádza v Pešťanskej župe a má o niečo viac ako 9200 obyvateľov. Ale spomedzi nich 110 ľudí, teda členovia Furmičky, sú schopní na zázraky. A to nie len dospelí. Csabita, az egyik oszlopos tagja vagy a Furmicskának. Az elmúlt 10 évből neked hány év táncod van benne? 10. 3 éves korom óta táncolok. Az együttesnek nagyon jó táncosai vannak, és nagyon jó táncanyagok, és nagyon jók a helyi anyagaik, tehát az eredeti anyagaik. És az is jó, hogy több generáció együtt táncol. Mi csupán azzal a céllal hoztuk létre a Furmicskát, hogy barátokkal egy héten egyszer, munka után, kemény munka után egy kicsit táncolhassunk. Persze közben ugye felismertük, hogy a csömöri hagyományok ápolása az most már csak egy maréknyi idős asszonykára szorult, és ezért felismertük azt, hogy ezt folytatni kell, mert különben nagy gondok lesznek, a csömöri népviselettel eltűnnek. Pod vedením krehkej, trojdetnej ženy Alžbety Sabovej sa hrstka ľudí pustila do horlivej zberateľskej práce a zapojili do svojich radov aj najlepších odborníkov, folkloristov, choreografov, učiteľov spevu a tanca, bez ohľadu na národnosť. Én Óbudáról kerültem a Furmicskába, ez egy teljes véletlen okán történt. Magyar oktatóként, aki tényleg csak magyar és kárpát-medencei táncokat ismert elsősorban, kevés nemzetiségét, ahhoz képest egy teljesen új világ.
a zeneiben, néha még ritmikában is, viszont egy nagyon jó és izgalmas világ, és kicsikét háttérbe szorított világ, vagy egy kis közösség, vagy számára ismert világ volt ez, én úgy gondolom, viszont akik megismerik és nyitottabbak, azok már egyre inkább hajlandóak elfogadni. Hát elég csak megnézni, nem két budapesti együttesnek van már bizony szlovák koreográfiája, nem is egy. Furmička má v súčasnosti dospelú a detskú skupinu, veľkú a malú furmičku. Ale keďže aj materinský jazyk folklóru sa má naučiť deťom v najútlejšom veku, od októbra 2016 funguje aj malilinká furmička, a to pre škôlkárov. Máme 4 nové deti v skupine a jedna dievča je 2,5 ročná, aj ona vystúpila s nami v sobotu. Oni chcú tancovať a učia aj všetky texty, teda aj po slovensky sa učia. Kto doteraz ešte nezaoberá slovenským jazykom, tak oni tak naučia to. Furmičkári si od starších pozbierali aj omrvinky čemerského slovenského dialektu. Spojili to so spisovnou slovenčinou a napriek tomu, že už dávno nefungovala v dedine slovenská škola, začali sa znova naučiť jazyk dávnych predkov, ktorí sa tu usadili po roku 1720. Najprv znela slovenčina v škôlke, potom naštartovali kurz pre furmičkárov a záujemcov, ale vďaka vytrvalosti slovenskej samosprávy a furmičky 1. septembra 2016 sa stal zázrak. Prváčikovia základnej školy už môžu chodiť aj do takej triedy, ktorá je zameraná na zachovávanie slovenských tradícií. 18 sú v skupine a všetci sa učia po slovensky, nielen tie, ktorí od mňa išli do školy. Každý týždeň 2 raz tancujú aj v škole a potom 2 razy sú v slovenskom domu popoludní a tam sa učia na druhý deň. Úgy hallottam itt a gyerekektől, hogy Zsolti bácsi is, de jó, mert Zsolti bácsi is fog járni szlovák nyelvtanfolyamra velük együtt. Így van, Zsolti bácsi is jár szlovák nyelvtanfolyamra. Megmondom őszintén, a munkám miatt azért nem tudok minden órán ott lenni, de természetesen már egyre inkább afelé haladunk, hogy akár az óvodás csoport, de még inkább az iskoláskorú csoportnál már azért egyre inkább bejön a szlovák nyelv, mint a táncpróbák egyik nyelve. Výuku slovenčiny nosí na pleciach učiteľka zo Sarvaša Anna Kondačová, ktorá sa do Čemeru prisťahovala na kľudné roky dôchodku. Výhrica furmičky však omámila aj jej srdce. A pedagóg je pedagógom aj na dôchodku. A tak sa stala na Čemeri najobľúbenejšou učiteľkou slovenčiny. Takisto ako ona, aj tá prvá trieda na chovávanie slovenských tradícií je veľmi populárna. A gyerekeknek nagyon-nagyon vonzó volt, hiszen testnevelés óra helyett órarendben néptáncot tanulhatnak, mi megyünk az iskolába, és heti 2 alkalommal, szerdán és pénteken ők jönnek délután a Csömöri Tóth Hagyományok Házába, ott készítik el a napköziben a leckéjüket, és a lecke után szlovák nyelvet oktat nekik Kondacs Anna. Tu sme sa dostali k ďalšiemu dôležitému bodu, k domu čemerských slovenských tradícií, kde sa furmičkári naozaj cítia ako doma. A vraj tam sa dá aj najviac naučiť. Deti a dospelí sa spolu starajú o prekrásne kroje, šijú, vyšívajú, každú stredu žehlia a tradičné sviatky tiež oslavia spolu, ako rodina.
ale na vystúpenia sa pripravujú podľa veľmi prísneho režimu. Merre jártatok az idén? Volt-e szabad hétvégéd? Hát a nyárom úgy, ahogy szabad volt, de egyébként így évközben nem nagyon. Tehát sokat táncolunk, sok helyre megyünk. Megszámoltátok-e már, lányok, hogy egy évben hányszor van rajtatok ez a gyönyörűséges ruha? Hát nem számoltuk még, de nagyon sokszor van rajtunk, mert mindig fellépés. Mi mindent hozott ez a jubileumi év? Egy aranypáva minősítést, ami egy ének megmérettetés volt, és több külföldi fellépést. Tudtok-e már egyedül öltözni akár? Igen, tudunk. Hát a kisebbek nem tudnak. És mi az, amit okvetlenül be kell tartani, amire nagyon kell vigyázni, mert tudom, hogy Erzsi néni nagyon szigorú. Hát a zsebkendő, a ruha, hogy ne legyen koszos, meg a felszerelések, minden felszerelés, meg a karakter, meg a harisnya, hogy mindenféleképpen meg legyen. A legjobb barátaid is a furmicskás srácok közül kerülnek ki? Hát általában igen, mert ugye nem Csömörre járok iskolába, hanem be Budapestre, és hát a legtöbb barátom itt van, igen, a táncra. És mi a legeslegjobb dolog ebben, hogy ti furmicskások vagytok? Hát a tánc az nagyon jó, meg az éneklés, meg hogy sok néző figyel minket, meg hogy mindenki tapsol, amikor vége van, meg nagyon örülnek a szüleink is, hogy járunk ilyen táncra, meg hogy mindig megdicsérnek minket. Te hogy gondolod? Én is így. Nekem is nagyon jó érzés, mikor visszatapsolják a felnőtteket is, meg minket is. A veru úprimného potlesku bolo a je naozaj veľa. Či je to na najväčšej slovenskej folklórnej slávnosti Podpolanou v Detve, či na domácej pôde. Keď sú kvalifikačné súťaže, furmička vždy dosiahne najlepšie výsledky. So slovenskými tancami z domu alebo z materskej krajiny takisto, ako s maďarskými alebo sedmohradskými. Hol jártunk idén? A Bánki Fesztiválon. Már súgnak a gyerekek, a Bánki Fesztiválon. Hát ez egy rendkívüli élmény volt, az körülbelül olyan élmény volt, mint a tavalyi Gyetvai Fesztivál, és Szlovákiában a testvértelepülésünkön Mojmirovcén és Imei községben Tyukos Ferenc meghívására léptünk fel. V septembri členovia Furmičky nemali ani jeden slobodný víkend. Všetkého ste robili. Na prvý týždeň sme boli v Mojmirovciach, vystupovali sme na obecných dňoch. Potom sme mali zaváračku, to bolo prvý raz tento rok. Vinobranie tu v obci, takže sme vystupovali tam. Zúčastnili sme sa aj na súťaži vo varení, kde sme dostali tiež prvú cenu. Mit tart a legnagyobb erősségüknek? Tulajdonképpen azt, hogy összefognak mindenben, tehát legyen az egy karácsonyi megemlékezés, egy húsvéti, kinti dolog, tehát tulajdonképpen mint egy család.
ők úgy vannak a szlovák házban. Én nem tudnék ekkora eredménnyel dolgozni, hogyha nem lenne mellettem egy ilyen szuper csapat, egy ilyen stáb. Nem elég 24 óra, valóban nem elég. Nem csak az idősebbek állnak mellém, hanem a fiatalok közül is végkedvet kaptak, mert látják az eredményeket. Szeretnek a közösségben élni, szeretnek együtt lenni. A keď je viac generácií spolu v úprimnej láske, veru z hlbí minulosti sa postupne vynárajú možno už aj dávno zabudnuté poklady. Bukkantak-e fel olyan szlovák énekek, vagy akár táncok, tánctöredékek, amit soha sehol azért nem látott, hanem a csömöriek szorgos gyűjtőmunkájának köszönhetően jöttek elő? Igen, főleg a helyi anyagok, tehát a hagyományőrző anyagokba, amit még tulajdonképpen én se ismertem, igen, bukkantak fel, akár a zarandoklatnál, vagy akár most amit Gyetván előadtak a áttelepítéssel kapcsolatban. Tá práca, ktorá tu bola odštartovaná pred 10 rokmi, už priniesla svoje ovocie aj vo smere oživenia jazyka. Deti na javisku, mladí ľudia na javisku už oveľa krajšie spievajú po slovensky a to, že chcú dokonale zvládnuť úlohu, ktorú majú, ich motivuje k tomu, aby si osvojovali aj jazyk. Pretože ja si myslím, že naozaj je to pravda, že nielen národ, ale aj národnosť žije vo svojom jazyku. A určite niečo sa dá zachovať a v mnohých západných krajinách tá národnosť, iná komunita ako tá väčšinová existuje už iba vo forme vedomia pôvodu alebo zachovávania tradícií, ale ja chcem veriť, že my ešte nie sme v tejto fáze. Že napríklad tu na Čemeri alebo aj v niektorých iných obciach tento proces sa ešte dá trošku zvrátiť a trošku posilniť. Čemeri je samozrejmosťou, že členovia Slovenskej národnostnej samosprávy pracujú aj vo Furmičke. A naopak. A čo vysnívajú, uskutočnia. A legnagyobb álom én azt gondolom az, hogy a mostani óvodásaink, akik adott esetben 2-3 hónappal ezelőtt kezdték el a táncot, az első táboruk volt nekik, őket én még lássam úgy táncolni felnőttként, hogy el tudjam mondani, hogy igen, ők a kezünk alatt nőttek föl, és a mostani gyerekeink, akik még gyerekkorúak, az ő gyerekeiket még ovisként tudjam tanítani. Én ezt szeretném leginkább, mert ezzel biztosítjuk azt, és ezzel marad meg az, hogy a hagyomány az tényleg megőrzésre kerül. És ha egyetlen jelzővel kellene leírni a csömörieket, ezeket a furmicskásokat, ezt a társaságot, akkor vajon mi lenne? Az mi a legjellemzőbb tulajdonságuk, mint csoportnak? Család. Ennyi. Takto sa mohlo stať, že Žofia Deáková, ktorá patrí medzi zakladajúcich členov Furmičky, na 2-hodinovom jubilejnom gala programe už vystupovala so svojím manželom a pôlročným synčekom. Sľubná budúcnosť je teda už tu. A vedúca skupiny je plná plánov. Egy országos döntő előtt állunk, egy minősítő döntője előtt állunk. November 4-én Csepelen lesz.
és több rendezvény, tehát nem csak megmérettetés. Előttünk most zártunk egy új fesztivált, egy új rendezvényt, ahol megtanítottuk befőzni a csömöri fiatalasszonyokat, nagy sikere volt, és egy újabb első alkalommal megrendezésre kerülő rendezvényünk a Tök jó nap, amikor bebizonyítjuk, hogy Mártonkor is lehet tököt faragni, és hogy a gyerekek azt ennyire élvezik, és természetesen a zabijacska nem maradhat el, hiszen már idén ez lesz a 9. zabijacskánk, és a betlehemi program sem. Tehát az élő Betlehem az idén is felállításra kerül a Tóth Hagyományok Háza udvarán. Veľa máte, čo by ste ešte potrebovali? Veľa pomoci, lebo tak vidíme, že veľa nás je, áno, ale nestačíme. Hovorím, že toľko programov máme, tento týždeň už to nás nevidia. Ani manžel, ani deti, takže ani neviem, že už máme doma len obrázky, aby vedeli, že tam patríme aj tam. Lebo doma cítia, že členovia Furmičky patria len sem k Furmičke a aj do Slovenského domu. Ale čo sa dá robiť, keď furmičkári sa natoľko majú radi? Aj na gala programe zavolali na javisko každého, kto patrí do tejto veľkej rodiny. Okrem 110 tanečníkov aj staršie ženičky, čemerské vševedkynie, pomocníkov, pomocníčky, učiteľov, veď im patrí veľká vďaka. Materinská reč slovenských tradícií na Čemeri je v dobrých rukách. U 10-ročnej Furmičky. 2006-ban, és ezt szeretném megköszönni a Furmicska akkori tagjainak, azért nem volt egyszerű dolog Furmicskaként és szlovák önkormányzatként elkezdeni a szlovák hagyományápolást, mert akármennyire is nem így gondoljuk, de azért a Kárpát-medencében nem mindig nagyon egyszerű felvállalni az identitást és a hagyományokat, és ezt a furmicskások és a szlovák önkormányzat annak idején megtette. A másik dolog, hogy gyönyörűek a népviseletek, a kiváló fellépések, a nagyon jó hangulatú rendezvények, de nekem valahogy a Furmicska, meg az egész szlovák ház, vagy félig hivatalosan Tóthház elsősorban egy közösségként jelenik meg, és a hétköznapokban, és a hétköznapok a legfontosabbak. Bármikor bemegy oda az ember, akkor mindig életet látott, a hétköznapi életet, azt, hogy idősek, fiatalok mosnak, főznek, takarítanak, ruhát teregetnek, vagy éppen vasalnak, de élet van, és fociznak is a kispályán. Tehát, és ez a legfontosabb, mert ez egy közösségépítés valóban, amit csináltok, és valószínűleg a mamikák, akik ezeket a gyönyörű ruhákat viselték régen, még talán annak is jobban örülnének, mint hogy a ruhákat viselitek, hogy együtt vagytok. Köszönünk szépen mindent! Tu sú desiatky spolkov na Čemeri, ale tento je jeden z najaktívnejších a keď niekto sem príde do tejto obce, určite je prvým alebo medzi prvými minimálne, o ktorých sa dopočuje. Takže ja im blahoželám, držím im palce a ďakujem im za všetko, čo tu robia a budú robiť. Som presvedčená o tom.